Hello mindenkinek, üdv újra! Az előző alkalommal próbáltam ki ezt a játékot, és nagyon-nagyon tetszett, úgyhogy úgy döntöttem, hogy folytatni fogom. Úgyhogy tartsatok velem, ha kíváncsiak vagytok. Igazság szerint, ha szigorúan vesszük, én nagyjából úgy számolom, hogy ez a tanulós tutoriál résznek a közepén járhatunk valahol. Úgyhogy odáig jutottunk el múltkor, hogy Hogsmeade-be, vagyis Roxmorts-ba elmentünk, és a varázspálcánk egyébként már megvan. Úgyhogy a küldetések közül a varázspálca az, ami most már készen van. Úgyhogy innen fogjuk folytatni. Hogyha élőben nézitek a Twitch-en, akkor a drop, az ajándékok hamarosan majd aktivizálódnak. Ha valaki kíváncsi, hogy néz ki, akkor a kis figurámat felöltöztettem a mostani ajándék setbe. Úgyhogy úgyhogy akár azt is mondhatnám, hogy kövessük együtt a fiatal Owen Wilson kalandjait. Úgyhogy vágjunk is bele. Kíváncsi vagyok, hogy hogyan megy tovább a játék. A Teszlek süveg a Gryffindorbe osztott engem, és annak azért utána néztem, hogy minden háznak van saját mellékküldetése, és mármint hogyha persze jól értelmeztem, úgyhogy a Gryffindor-es létemnek köszönhetően ezeket a repkedő papírokat kell összegyűjteni, úgyhogy megvan hozzá a varázsigém, ugye 4 varázsigét tudunk jelenleg, úgyhogy szerintem kezdhetjük is a vasárnap estét, úgyhogy kíváncsi vagyok, vágjunk is bele. Na akkor. Négyes szinten vagyunk, Gryffindorbe járunk. És akkor hadd menjen. Legutóbb, ugye a pálca után már nem folytattuk tovább a küldetéseket, viszont van még 3 bolt, amit mindenképpen meg kell látogatnunk Hogsmeade-ben, vagyis Roxmorts faluban, úgyhogy ezeket mindjárt meg is nézem. Questeket, hogy hogyan jönnek sorba, bár szerintem egyébként nem kötött a sorrend. Hát igen, a pálcát egy kicsit előre vettem, kíváncsi, igazából nagyon-nagyon vártam már, hogy meglegyen a pálca. Úgyhogy a pálcánk megvan. Akkor menjünk az első boltba tovább. Revelio. Látok, nyomok egy iránytűt, az nem jön, ja, nem jön ki. A térképet csak meg tudom nézni. Azt mondja, hogy ide kell jönni.
Ó, akkor ezek szerint visszább kell menni. Na lássuk. Hoppa, másik ajtó. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? Na I végre. believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Akkor most kapom meg a cuccokat ahhoz, hogy saját potionöket gyártsak. Csak ahhoz meg kell először venni, gondolom. Jó, mondjuk ez ingyen van. Ez a főzőasztal, szerintem. Hát vegyük meg. Nothing like finding just the right thing, is there? Akkor ezt is megvesszük. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. És minden egyéb már pénzbe kerül. Jó. Nem baj. Úgyis most semmire pénzem. Egyelőre. A defense-et tudjuk növelni, és egyébként ez micsoda? Ez egy ing, ugye? A kesztyű. Kesztyű nem kell, mert találtam az egyik dobozban még múltkor egy kesztyűt, ami 3 offense képességet ad. Viszont szerintem én most ezt itt hagyom, ezt az inget, ez most nem kell. Let me know if there's anything else I can do to help. Jó, megvettem a cuccokat, viszont akkor majd a Weasley fog a tanárnő fog megtanítani. Jó. Revelio. Hoppá. Az tényleg fontos tudnotok, hogy egy korábban eddig 3 órát játszottam a játékkal az előző alkalommal, tehát hogy nekem minden vadonatúj benne. Viszont ha már sikerült ezt a lépcsőt itt feloldani... Revelio. Itt a lap. Várj, eszembe kell jutni, hogy is így. Ez az. Az Accio-val, ugye azt már megtanultuk, azzal tudom berántani a lapokat a könyvembe. És ezzel tudom kioldani majd az egyéb dolgokat. Ott van. Ha közel érünk egy ilyen titkos dologhoz, akkor hallani lehet a csengőt. Azt mondja, az elvarázsolt lépcső.
Jó. Hát ennél többet most szerintem itt nem tudunk ebből kinyerni. Akármennyire is szeretném. Viszont most, hogy van eszköz a bájitalgyártáshoz, a potionhöz. Let's look at what we have, shall we? Aha, csak vásárolni tudunk, jó. Let me know if there's anything else I can do to help. Úgy fogok tenni, köszönöm tisztelettel. Szerintem ide kell menni. Igen, ez a következő. Revelio. Ezt lehet, hogy legutóbb kinyitottam, erre már nem emlékszem pontosan. Hoppá. Gyere a másik, ugye? Azaz. Ötös szint, nagyon jó. Azt mondjuk, azt nem néztem meg, mennyi a max. Itt vannak ezek a szemes ládák, ennek nem néztem utána, de szerintem most még nyitva van, de ha közelebb megyek és ha meglát, akkor azonnal becsukódik. Igen. Úgyhogy szerintem majd, ha lesz a láthatatlanná tévő köpeny vagy varázslat, vagy valami, akkor lehet csak kinyitni, mert hogyha észrevesz, akkor szerintem teljesen mindegy, hogy... Teljesen mindegy, hogy honnan jövünk, bezárja magát teljesen. Viszont valószínűleg teljesen rossz helyen vagyok, úgyhogy meg kell kerülni az egészet. Ja, almát lehet enni, de nem eszem, nem kérek most. Illetve az állóhomórám sincs még megtanulva, úgyhogy igazából... Welcome to J. Pippin's Potions. Köszönöm szépen, üdvözlettel. Aha, ez is sapka. És ott hátul egyébként már csillog egy papír, de először beszélünk a Pardon professzorral. me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. Na, az első It's ember, my aki nem first time in ismer. Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Endurus Potion. Aha.
Ez ilyen pajzsot csinál, ez van ingyen, gondolom, ez az első, amit A meg kell venni. wise decision. Thank you. Ja, ez meg a gyógyító, ebből van 4. Ez amit adott az elején a Fig professzor. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Hát nem, hogy csak sietésben vagyok, hanem le vagyok égve. Úgyhogy Focus Potion plusz Damage Potion, láthatatlanság Potion. Tudja, hogy ez kell majd azokhoz a szemes ládákhoz, úgyhogy majd ha lesz több pénzem, ezt megveszem, és megtanulom. És de egyébként idefele már gyűjtöttem néhány cuccot, amikor mert a lányt választottam kísérőnek, ezt a Nettie nevű lányt, és azt hiszem egy pár darab gombát meg valamit összegyűjtöttem. Kíváncsi vagyok majd, hogy mi lesz. I hope to see you again. Farewell for now. Így. Viszont... Revelio. Ez az. ...1753-ban alapította a bolt. Szuper. És itt nem lehet még craftolni, előbb meg kell tanulni. Jó, nem baj. Más titok itt nincsen. Elképesztő jól meg van csinálva, nem tudom, az atmoszféra meg a hangulat szerintem az nagyon ott van. Nagyon ott van ennél a játéknál. Amilyen kis aprólékos, csak a szobák, a termek, nem tudom, ez elképesztő. Nagyon-nagyon jól néz ki. Na, következő. Ide ebbe a Roxmorts-ba vagy ebbe a Hogsmeade-be úgyis vissza kell majd jönni még egy párszor, ebben szinte biztos vagyok. Viszont elfelejtettem, hogy lehet, hogy ez az nip. Szerintem ez a következő, de aha. Jó, ez is csak pénz volt. Igen, az alohumorám nincs kész, de majd... Hoppá! Ez az. Ott fönt átmegyek a hídon. Aha. Még egy ilyen szemes láda. Mekkora tökök, akkora, mint én vagyok. Revelio. Well, hello there. Hello, bizony. Hello there. Please come in. Jövök, engedd meg ezt a zsákot, itt fölvegyem. Meg elolvassuk a történetet, várjál. Azaz. Jó.
Ja, a nép az a skót répa. Valamilyen gyökér. Ezen gondolkoztam. Jó, kijött a gyűjteményben is valami, de először beszélünk a... Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Bármi, ami ingyen van, köszönöm szépen. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Ezeket majd idővel úgyis meg kell tanulni. Well, that's everything. Better go and find Natty. Jó. Ja, hogy ebből a sapkából van Extraordinary. Ez lesz a rare biztos. Ez meg... Aha. Ez meg a zöld Defense 6. De én most szeretem. Jó, most ilyenre nem költünk pénzt, majd költünk pénzt. Welcome. Come on in. Rossz szokás, körülnézek inkább. A csirkék. Ismerem a ripet, ismerem a ripet. Nincs mit riperozni, jó vanna. Szevasz. Hát ez marha jó. Csirkét nem lehet megsimogatni? Csak a macskát. Bocsánat, hölgyeim. Az meg egy nyúl, nem is egy. A temetőbe most nem megyek. Aha, az unikorn is vér. Azt a sztorit is. Ezt nem tudom megmondani melyik részből. Jaj, dehogy nem, hát... Így kezdődött az egész műsor, nem? Egy dolog nagyon creepy szerintem a macskákkal kapcsolatban, hogy nem pislognak. Nem tudom, hogy megfigyeltétek-e, de egyik macska sem pislog, és egyiknek sem mozog a szeme. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Ajjaj! Mondjuk meg sem vagyok lepődve. Draw it away from the building! Away from the village! Ó, van itt még. Jaj, a dodge-ot csak most tanítja meg. Nem baj az.
protégózni nem lehet egyáltalán? De most kéne. Levioso. Nem hat rá Levioso, ez érdekes. Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Lumos. Ja. Ojjajajajajaj. Oké, semmi baj. De a Levioso se hat rá? Én ezt nem értem az egészben. Nem hat rá Levioso. Protégó az hat rá vajon? Ancient Magic RB. What was that? Wow! Was Én sem tudom mi volt. I like it. Do more of it. Oké. Expelliarmus. Most már duplán támad, nem csak charge-ol. Ja, rá tudom dobni a dobozokat. Jó, jó. Ár, ez nagyon kicsit hat, ez így nem jó. Levioso. Nem hat rá Levioso, viszont egyáltalán. Protego. Aha, a protégot áttöri, az nem jó. Hú, viszont muszáj innom egy ilyen cuccot. De hat rá, de lehet protégózni. Jaj, de rosszat nyomom, bocs. Na hát. Elég szomorú. Á, nem jó, akkor nyomom. Nem kéne meghalni, igazán kellemetlen. Look! He's faltering! Igen, a pirosnál lehet dodge-olni. We need to make sure he stays that way. Levioso. Protego. Stupefy. Na, a Stupefy, ezt kerestem. Á, nem ezt kellett volna nyomni, igen, most már. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Hát én nem tudtam, hogy ilyeneket is tudok. Oh, hello there. A moment, if you would. I will see what he wants. Mondjuk megittam 4-et a potionből, de mindegy, nem baj. Repair. Lucky they didn't do more damage. Azért egy picit kár, szerintem azért tudtam volna rajta spórolni. One less thing for Officer Singer to worry about. A kesztyű, és ez is zöld. Ezeket is ripározni kell. Reparo. Hú,
ez azért intenz volt eléggé. Revelio. Aha, jó, majd a seprőshöz később menjünk oda, most nem kell menni. Viszont... Jaj, vissza kell az egész kaput építeni. Reparo. Reparo. Jó, ez megvan. We were just talking about you. Én rólam. Ez remek. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Na hát... Elfogadjuk, nem? Én azt tanultam, ha valamit adnak, szívesen fogadd el, csak ne követelőzz, nem? Hát akkor elfogadjuk. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Hogyne? Plenty for your perusal today. Take your time. Ó, az offense még nagyobb lesz. I'd say that looks as if it was made for you. Jó, ez egy sima Griffendéles talár, de majd felveszem azt a regisztráló, vagy hát ugye az appearance-t azt meg tudom majd változtatni. Igazából az mindegy. Kesztyű. Ez egy még jobb kesztyű, bár nem tudom az előbb milyen kesztyűt. De köszönöm, elfogadom az ajándékot. Az előbb nem tudom milyen kesztyűt vettem, vagy találtam a dobozban. Jaj, lehet múltkor egy kicsit előre szaladtam, mikor ott nagyba öltözködtem. Aha. Ez a sima, és akkor ha ezt felveszem. Jó, ennyi elég. I suspect you have a sharp eye for fashion. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Így Sounds van. like a good idea. Legalább Wonderful. egyet. Just down this way then. Viszont ha már ezt a talárt kell viselnem, tudom, hogy nem kell, de... Mi van? Milyen kesztyű van? De ez majd upgrade-elhető lesz én szerintem. Ez meg nem upgrade-elhető. Na. Na mindegy, amíg nem lehet upgrade-elni. Addig felteszem azt.
Maradok így, csak lehet, hogy ezt leveszem. Majd ha visszamentem a suliba, majd akkor felveszem a talált. Battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop Revelio. at your leisure. Ja, nem ez csak tea. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess Mindjárt. and a powerful witch. Good one to know. Ez is szemüveg. Jó, itt nincs más. Hello there. Come on in and have a look around. Köszönöm No szépen. touching if you have sticky fingers. Mindenem megvan, köszönöm. Hoppá. Jövök. Mi volt ott jobbra? Nem figyeltem annyira. Ó, nem olyan egyszerű, nem fog összejönni ez a vajsör, az biztos. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Na, Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the three broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. de jó megy. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Na, How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back.
Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Ez jó pofa, mert én sem nagyon vágom, hogy mi a helyzet. Revelio. Butterbeer. Fire Whiskey. Jó van. Ez mellé küldi? Jó, ide majd visszajövök. Végig kéne menni a tutoriálon. Mert szerintem ez még mindig az. Jó, majd felmegyek oda most, akkor először menjünk. I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Okay. Jaj, de tudok gyors utazni is, nem tudok? De. Most kötelező gyors utazni, ugye? Valószínűleg igen. Melyik a common room? Hú, én már nem is emlékszem arra. The Great Hall. Nem, ide kell jönni tanulni. Nem. Ja, itt van. Azt a 4 gyógyítóitalt sajnálom, de nem baj. Viszont most már felöltözünk rendesen. Így, az iskolában. Az iskolában viselkedjünk rendesen. Quest complete, nagyon jó. Hoppá! Bagolyposta. Professor Fig, nézzük csak. Come and see me. Ó, nagyon jó. Találkozzunk, mert valamit talált érdekességet, amit a Gringottsból hoztunk. Azzal kapcsolatban. Nagyon jó.
and see me. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. De jó. Ide jönnek a levelek, csak ez az egy levelem van. Viszont kijött ugye a challenge, találtam elég papírdarabot. Ez a szemüveg, ez... Aha. Megvan a magas sapka. És majd jön a díszes talár. Jó, ezeket majd egybe kiváltom. Kiváltsam? Sorba? Nem, majd egybe kiváltom és felveszem mind a négyet. És még egy lapot kell gyűjteni ehhez a kesztyű, ez a piros kesztyűhöz. Jó. Egy per 2. És mégis meg tudom szerezni ezt a piros sálat. Kesztyű, piros sál. És ez még nem minden. Ott van, hogy mit kell gyűjteni, hogy miből készül. Ja, ez meg a legyőzött ellenségek. Ez egy felfegyverzett troll. Vagy egy ilyen pajzsos troll. Aha. Ez dodge-alással lehet, hogy messze kerüljünk. De tud ránk dobálni földet. Azt írja. Illetve a buzogányával. Nem tudom, hogy a Protego miért nem működött, miért csak a dodge működött. Ó, jaj, tényleg, mint a filmben. Ki kéne kapni a kezéből a húsángot, és azzal. Na, majd meglátjuk. Jó, ez megvan. Aha, itt vannak a festmények, amiket találtam. Ezeket elolvastuk. Jaj, meg vannak az eszközök. De szerintem még csak most fog jönni majd mi ez a bájitaltan óra, vagy hogy hívják ezt? Igen, gombát szedtem eddig szerintem, meg... Hát ez nem tudom micsoda. Meg hát akkor az új kosztümök megvannak. Azt a sálat gyorsan még fölveszem. Azt még engedjétek meg, gyorsan fölveszem. Ezt a Griffendélest. Vegyem fel a villámlósat? Ez is marha jól néz. Nem, az belelóg a csukjába. Azt majd csukja nélkül. Jó, így legyen. Ez nagyon menő. Ez jó lesz. Ó, defense. Az nem árt, hogyha van. Most szemüveg nélkül. Az a szerencsé, hogy nem kell viselni amúgy, hanem a statot is megtartja. Viszont le tudom mégiscsak venni. Legyen fel nap. Az iskolában nem veszek föl napszemüveget, nem? Minek? Így. Viszont a defense-em így nőtt. Helyes. Nem, ebből nincsen másik, úgyhogy bocs, ezt gyorsan visszaállítom. Ez már ilyen Jedis egy picit. Jó, ebből is a jobban fönt. És a kesztyűből is a legjobban fönt. Jó, szerintem azért most még ez... várjál. A defense-en még tudunk növelni, ha felveszem ezt a kalapot. Viszont ezt sem muszáj viselni.
Az iskolában ne viseljünk kalapot. Amelyre én szét nagy hajat választottam. Na. Még fönt nem jártam. Ó, de mindenképpen menni kell a professzorhoz. Akkor majd fölmegyünk. Ó, bejöttem egy másik szobába. Akkor tévedek, mégiscsak fölfelé kell menni. Akkor lefelé nem jártunk múltkor, akkor viszont ott is csak egy plusz szoba van. És akkor felfelé van a közösségi helység. Jaj, nem. Ezt meg kell tanulni. Hello, hölgyem, hello, uram. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Ne ijeszgessetek. I asked Roland what he'd recommend for a billowing stick, and he laughed and said, try not to be seen. Always something to celebrate around Hogwarts. Köszönöm szépen. Automatikusan kinyílik, jó. Revelio. De felvágos vagyok ebben a tanárban, de nem baj, ez nagyon jól néz ki. Szegény. Jó, megyünk még lefelé. Oh, whoever played that note needs to reconsider their profession. Ó, még egy kesztyű. Na majd megnézzük. Revelio. Aha. Ezt nem tudom magyarul, hogy fordították ezt a fekete sárkányt. A skót sárkány. If I could undo all that happened that day, I would! What do you want? Hát nem mondom azért, ha nem tudnám, hogy működik ez a szellem dolog, azért megijednék, jönne eszembe egy dumáló, átlátszó figura. Jó, azt úgy tudom kinyitni még. Whee! Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as 'twere only one time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. These peeves will make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed us with his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges to handsome Ja! És majd ezt is ki lehet nyitni. Ezért jött ez ki a WC-ből, Móka Miki kijött a WC-ből. Mert ez itt a... Haunted. Mit jelent a Haunted? Szellem járt a WC. Na, az Alohomorát nagyon hamar meg kell tanulni, mert... To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim! Whee! I'll get you for this. Na, haver, itt vannak a könyveid. Jó, van, majd fölveszed. Na ne haragudjál, mennem kell.
Tudom, hogy nem arra kell menni, de ezeket a gyors utazási pontokat csak be kéne itt kapcsolni, nem? Hol van ez, amit most itt nézek? Még lejjebb van. Ja, itt van egy bekapcsolva. Bocsánat, egy pillanatra elnémítottam magam, tüsszentettem. Olyan sok jelölő van a térképen, és az a baj, hogy most még nem tudom, hogy melyik mit jelent. Ó, nagyon jó. Ez is egy WC. Revelio. A szemes ladán kívül más nincs a WC-ben, ahogy... Ajjaj. Viszont lehúzni, azt le lehet. Jó. Na professzor úr, megjöttem. Azaz. Ezek szerint be is kell menni a fogadóórára rendesen. Ó. Ó, de még nincs itt. Revelio. Ez a Revelio, ez már nagyon megy. Jó, hát akkor megvárjuk a professzort. Már időre kellett jönni. Ezt én most így nem is figyeltem hirtelen. Hogy időre vagy nem időre kell jönni. Na mindegy, most már itt van. Ez a fő küldetés. És a fő küldetés után viszont elmegyek egy kis harcolásra szerintem. Side mission, aha. Jó, hát mondjuk 2 van, ez nem olyan sok. Na jó. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Ebben nem vagyok teljesen biztos. Szóval először dumáljunk már kicsit a
Speaking of the vault, Igen. do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. Ez érdekes. Jó, hát én elhiszem, elfogadom. Hát jó. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Trollok Hogwartsben. Na mindegy. Na jó, most már elég sok mindent összeszedtem. Ugyanez, vagy jó, ez nem baj, de ugyanez lesz a baj ennek a játéknak, mint az összes többinek, hogy annyi kozmetika lesz benne, hogy az ember már nem fog tudni a végén dönteni. Incendio. Először meg kell tanulni az Incendiót, bár level 3, én meg level 5. Egy kicsit lehet, hogy gyorsan növekszik a szint. És tőle tudom az Incendiót megtanulni. Viszont lehet először elmegyek. Már csak azért, mert I don't think I'm ready for this just yet. vettem a lapot, mert gyakorolnom kéne még a harcot. A 140 méter az nem sok. Jaj. Hoppá! Ó, ő az igazgató. Ja, ez volt a levél. Ez rólam szól. Jó, nem tudom, miért vagyok meglepődve, minden rólam szól. Viszont... de szerintem tudok... De, bizony, át tudok oda menni.
Még hozzá... Nincsen még beaktiválva semmi. De. Így jó. Ó, de ez a szobánk. Köszönöm, hölgyem. You scoundrel! I do not pay for all your school things to be rewarded with a house full of hexes! Your father's in St. Mungo's to get his horns removed, and it's taken the house elf a week to unstick that screaming portrait! A week! You will behave, or so help me Merlin, I will bring you straight back home! Hú, de mérges. Rivalló, ugye? Vagy nem, azt hiszem úgy hívják ezt a mérges levelet. Quiet, please. We are making Revelio. Ah, de ezt már megnéztem, igen. Glad you could make it. Lucan's just over there. Hoppá! Jó, az nem kell azért így beszólni. Reparo. Levioso. Hoppá! Revelio. Can I help you? Ez egy kisfiú. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Jó, hát most már második napja vagyunk a Roxford, most már lehet nagy az arcunk, nem? I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Egy Gryffindéres kis csávó szervezi ezeket a illegális meccseket. Hát tudod mit? Így van. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Okay. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Reméljük, hogy jó is lesz. We'll make you regret signing up. Na. Vardekáros haverom. Aha, Levioso. A jobbal tudok irányítani. Húha. Jó, tehát mindenképpen a protégóját meg kell törni. Mondjuk egy Levioso-val. Jó, egyelőre más nem ismerek, szóval.
Egy ilyen Spotify-t ki kéne adni. Most, ez az. Ez az. Levioso, és adunk neki egy... Accio-t. Nem, valamit elrontottam. Azaz. Akkor jó lesz oda. Levioso. Hoppá. Jaj. Gyere közelebb. Ez az. A Lumos nem tudom miért nyomom. Ő kiment. De még a lány van hátra. Gyere, egy Levioso-val felemelem. Jú. És csúnya volt. Azaz, stupor. Jó lesz, neki dobni a követ. Bár ez azt hiszem tiltott Magic. De kijött valami kombó. Jaj, de most győztünk, jó. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Revelio. Na jó, ez intenzív volt. Ez is itt mind be van zárva. Most már csak egy küldetés maradt, jó. Van új kesztyű. Ez 7 offense, ez 9 offense, és ezt viszont lehet majd upgrade-elni később. Ez viszont azt jelenti, hogy valószínűleg ezt majd el lehet adni. Cell 90-ért majd eladom. Viseljek kesztyűt, minek? Lehet nem akarok most még kesztyűt viselni. És egy új kalapot is adott. Ami azonban nem upgrade-elhető sajnos, viszont a defense-et az 10-re. 10-zel emelített, az plusz 3. Sityak. És kijöttek még ezek a kozmetikák is. Jó, ezeket majd egybe kiveszem. Ez a Levioso, ez a Ripero, az
Accio, ez meg a Lumos. Jó, Lumos Lumos nem nagyon kell, azt majd ki kell valamire cserélni. Később. Revelio. Fönt valami csörög. Revelio. If only a new student were to help me with my sad predicament. Ez is egy sidequest lesz. Az Incendiót mindenképpen meg kell tanulni, viszont lehet, hogy már nem először találkozom vele, lehet, hogy aktuális a sidequestje. Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Hát miért utálnak téged? Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Ez érdekes, Gobstones, ez érdekes bizony. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Ha! Jó, hát... Nem tudom, még lehet én is azt csináltam volna. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Nincs más barátom? Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Jó van. Hello, Zenobia. What did you need help with? I need someone to collect my gobstones that have been hidden in very high places all over the school. Ja, hogyha véletlenül elfelejteném, elkalandoznék és elfelejteném, hogy egyáltalán miért is fogadtam el ezt a küldetést. Na jó, nem baj, mehet a sidequest.
Revelio. Jaj, de mondjuk I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ott van. Az Accióval szerintem lettem. It's one of Azaz. Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Revelio. Több dolog is van, mert ott van egy repülő lap. What am I missing? Ott a repülőlap. Ez az. Revelio. Na, Zendajának a gobstone-jait. Ott van még egy papírlap. Gyere ide! Á, elszaladt. Ez az. Megvan a papírlap. Mondjuk a gobstone kéne. Ott van. Oké, gobstone 2. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Így van, de legalább addig is kicsekkoljuk ezeket a gyors utazókat. Ajaj. Revelio. Ott van. Accio 2. Szervusz barátom, te itt mit csinálsz ezzel az izzógömbbel? Te ázgatsz? Ó, létra. Lehet, hogy tök fölöslegesen mászom fel. Jaj, a csillagvizsgáló, lehet lemegyek innen. Majd lesz itt még olyan küldetés, amikor ezt kelleni fog. Na, gobstone. Még 3 gobstone hátra van. How nice to see you, my young friend. Nem emlékszem, hogy találkoztunk volna. A minden itt nagyon élő ez az egész környezet, ez elképesztően király. Lumos. Ez mi volt? Revelio. Ezeket itt még nem értem, úgyhogy majd ezeket egyszer megtanulom. Aha, ezeket az a baj, még nem értem, majd ha megtanítják, akkor megértem. És a pillangókat sem tudom mire való. Ó. De valahol van biztos egy tükör. De ezt majd utána, ezt is majd megtanítják időben. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ott van. Ez meg a Leviosa. Azaz. Túl gyorsan fog növekedni a szinten.
Ó! Na végre. Ezek a titkos lakatok. Én nem tudom, egyelőre elképesztően sok dolog van a játékban. Nagyon kíváncsi vagyok. Innen nem látszódik élet. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Akkor itt lesz megint egy gobstone. Amiben pénz van, az se rossz. Revelio. Oké, gyors utazó. Nem, itt kívül kell lennie egy gobstone. Jó, Akio. Revelio. Anyone fancy going to Brood and Peck with me? I've been wanting to go for ages. My friend said they have very high quality feathers. And Az a baj, hogy megjöttem. Az a baj, hogy úgy néz ki, hogy megjöttem. Ott van. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Így van. Viszont, mivel egy csomó gyors utazó micsodát. Jó, először select, utána pedig akkor lehet utazni. Jó. Akkor most már ezt is megtanultam. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Természetesen. Nem akarok én semmit csinálni a gobstonjaiddal. Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Tudod mit? Próbáljuk ki. Mi bajom lesz, nem? I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Na, kíváncsi vagyok. Így viszont már csak az Incendio maradt.
Jó, egy 3 perc türelmet kérek, és akkor megyünk megtanulni az incendiót. Ez nincs messze. Ez itt a sötét varázslatos tanterem. Erre emlékszem. I believe we have some matters to discuss. Maga mondja. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Igen, és finoman jelezte a játék, hogy ezen túl be lesznek kapcsolva a pókhálók bizonyos részeken. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Ó, professzor, ezt adta ki, hogy nyerjek meg még egy meccset. Mutasd a questeket, légy szíves. Aha. Mielőtt az incendiót kell még egyet nyomni. Nagyon jó. Viszont oda is tudunk gyors utazást csinálni. Mert szerintem ezt már felfedeztem, igen. Glad you're back. Hello, Lucen. Ó, így van, nem a dummy-t használjuk, hanem jöhet a következő meccs. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is.
I've got a great match lined up. Ready for another round? Lucan. Bocsánat. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Van. Are you dueling with a partner? Legyen a Mardekáros. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Legyen a Mardekáros, gyerek. Ready to get thrashed? Apologies in advance. 3-an vannak. Accio. Az Accióval lehet a lilát. A Levioszóval meg a sárgát lehet kivédeni. Vagy megtörni a védelmüket. Nem, Accio. Így van, Accióval. Jaj, nem jót nyomtam. Ki kéne rántani egy stuport, ez az. Ez az. Levioszót és adjuk neki. Add ezt. Jaj, rosszul. Ezt még kapni fogok bizony. Jó, kiment. Jaj, miért a Lumos tette be? De jó. Hát csak a csaj maradt. Jajjajjaj! Stupefy és kapsz egy ládát, ez az. Stupefy és mi kéne neki még egy láda? Azaz. Szégyen, már csak 4 darab gyógyító italom maradt. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Jól vagytok amúgy? Seems I'm out of the tournament thanks to you. You could have Kiestetek? gone a bit easier on me. Hát most mit csináljak? Ez volt a küldetés, srácok. Így is meg kellett innom egy adag piát. Ó, a kis csávó Lucan-től fogok most Hello, tanulni. Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Lehet illet volna gyakorolni először, mi? Aha. Accio. De nem írt be semmit, akkor ilyenkor mi van? Nekem kell kitalálni. Jaj, nem, az csak a sima. Jó, vettem. Ja. Accióval magamhoz húzom, és ha beleküldök 4-et, akkor a 4. lesz a sokkal erősebb, jó? Levioso. Levioso szintén így működik. Oké.
Levioso, 3 ütés és egy akció. Levioso. Good one. Na jó, ez durva. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Igen, illett volna először a dummy-val játszani, és utána a gyerekekkel, na mindegy. Nem baj. Revelio. Oda úgysem tudok bemenni. Ezt meg úgysem tudom valószínűleg kinyitni. Accio. Elkezdett kinyílni. Revelio. De mitől? Lumos. Levioso. Na jó, ezt majd ki kell deríteni később. Te is haragszol rá? Perhaps I should stick to potions. Hát na jó, hát ez remek, mindegyik haragszik rám. Revelio. Tanárnő, megjöttem, de hát ön honnan tud erről a I titkos? trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Hát na ez az. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Jó. Szerintem a Riparo helyére be lehetne tenni, nem? Az Incendiót. Nem? Így, nem? Egyelőre. És akkor lesz 3 támadás. Felemelem magamhoz, húzom, az küldök rá tüzet. De persze csak önvédelemből. Lebukott.
itt az asszony, ott is van. Revelio. Mi van el? Itt van ez a fekete sárkánynak a csontváza. Ez van akkor a fölakasztva. Most tudom, hogy elkalandoztam tanárnő, de mindjárt. Nem, ez most beragadt oda. Jó, csak beragadt a szöveg, de ezt megcsináltam. Ennyi? De a dummy-val tudok gyakorolni, nem? Jaj. Ez nem úgy gondoltam. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Levioso. Incendio. Accio. Nem, az túl messze van, közelebb kell, és úgy lehet. Jaj, nincs még feltöltődve. Levioso. Accio. Incendio. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Aha, de lehet, hogy messzebb kéne lennie tőlem, mert különben... Kap egy 3-at, és a 4. legyen a... De nem, közel kell lennie. Ez érdekes. Incendio. Aha, így. Jó. Hú, ez durva ez az incendió, de ez jó lesz. De megijedtem egy pillanatra. Revelio. Köszönöm, tanárnő. Professzor. Ez miért ilyen piros szegény? Levioso. Incendio. Accio. Hoppá. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Az incendio nem lehet azért olyan nagyon messze tőlem. Jó van, nem baj. Szóval eléggé éjszaka van itt, nincs takarodó vagy ilyenek? Nem lehet, hogy holnap megyek el vissza a tanárhoz? Vagy itt nincs nagy alvás, mi? Illetve nem tudom, ez a healelés, ez most meg lesz nekem külön tanítva, vagy magamtól kéne rájönni? Appears I won't be going up there. Na jó. Ez ijesztő volt. Revelio. What a lovely treat to have you walk by. Be sure to pass by at least once a year. Twice, if you can.
Revelio. Jó, hát ez csak egy tükör. Viszont valószínűleg ez nem is az én szobám. Oh dear, not sure what kind of look you call that. Viszont akkor melyik a mi szobánk? Ez. Jó van, nem kell aludni, vagy nem lehet aludni, tök mindegy. Revelio. Levioso. Aha. Jaj, megint meg kell várni a professzort. Na de ezt nem értem. Tehát most el fog telni egy csomó idő. És ezen kívül pedig nincs másik quest. De mindegy, csináljuk, mert aztán meg kéne tanulnom a micsodát szépen, a bájitaltant, mert... Oi, can you help me? Wow. Ennyire az ágyamban is aludhattam volna. Itt egy sidequest volt. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
most egyedülbe fogok menni, most ezt találtam ki. Jó, hát akkor bemegyünk illegálba. Ez a sok jelölő. Ez mind új. Ezeket nem értem. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Revelio. Itt van. Do we really need to practice flying on a broomstick? I thought that was the purpose of training. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Hát, inkább most lehet, hogy hazudok. I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Hát ez szép. Jó, nem fognak elkapni minket, szóval... Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Közben szépen el is telt a nap. Jó. Ez miért ilyen piros? Mert már késő van, mi? Nem szabadna kijönni, mi? See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Húha, na jó.
Viszont ez azt jelenti, hogy ezt is be kell tenni. Betesszük most a... Betesszük a tű... Beteszem a Lumos helyére. Jó lesz az. Gyerek is le tudott jönni? Jó. Jól senki nem vette észre. Viszont hogy tudunk így bemenni, ha ott átsorognak? Hát így sehogy. Oh. Na jó, ez durva volt. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Ja, a másik mögé. Jó. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Miért kell a kulcs? Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Ez humoros, mert egyébként még nem is ismerem az Alohomorát. Ami nagy probléma, de miért nem ismerem az Alohomorát amúgy? Nem akarna az asszony? Hát igen. Is that you, Peeves? Miért erre jön? Na most. Goodness gracious, what a mess! Gyorsan. The key. Here it is. Bazd meg. That wasn't so difficult after all. Hát How to azért... find that book. Revelio. Aha, le kell menni. Jó, lemegyünk. Ott a láda. Bocs, kinyitom. Bocs, haver, muszáj kinyitnom. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say.
így tudom őket elterelni. Ugye? Tudok így célozni. Jó. Ghost, don't let her see you. Ja, a szellem. Ez nagyon rossz. Észre fog venni. Yvonne, must we encounter students Ah! at hours of the day and night? Gyorsannak kellett volna lenni. Jajajaj. I'll be quieter than a jobberknoll. Viszont mit is Oh, mondott that ez? one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tone by its cover, I say. Okay. Ghost, don't let her see you. Ez így nem jó, miért nem tudok tovább menni? Valahogy csak... Should be in the clip. There's no need for us to be skulking about. Silent as a grave. Hát ebben én nem vagyok olyan biztos. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Revelio. Jobb is lenne, ha ott maradna. Ó, de így át kell menni rajta. Hogy tudjuk őt elterelni vajon? Revelio. Ez most a bug, vagy ő tényleg észre fog venni? Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Hát jó.
Revelio. Ott van még fönt. Ó, azt repairolni kell tudni ezt a műsort. Aha. A repairol viszont kijött, úgyhogy akkor repairolt ráteszem a tüzes helyére akkor. Oh. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? Így van. I know just the spell to repair this armor. Reparo. Revelio. Már így alakult. És remélem barátok is tudunk maradni, haver. Ó, de jó. Visszakaptam egy italt. Én se vagyok normális, hogy egyedül jövök ide le. Most már nem kell valószínűleg. Revelio. Senki. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this run. És viszont egy Lumos nem jönne rosszul. Lumos. Ó, megint ez a láva golyó. Ugye megint ez a folyó. Hát... Ezt betesszük az Y-ra. Hát ezt meg betesszük a támadásnak, mert... Na lássuk. Ó, megint egy ilyen tükrös ajtó. Revelio. Hát, lássuk. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Ez egy elég menő kesztyű. Aranyszínű, biztos ez már legendary. Van egy sejtésem, hogy odabent harcolni kell, úgyhogy lehet, hogy a gíreket átnézem gyorsan. ...18 az offense. Legendary bizony, és lehet majd... ezt lehet magamon tartom. Ó, ez még nincs elég szintem. Ez érdekes. Viszont mondjuk erre előbb is gondolhattam volna. Ezt megkaptam ingyenbe.
Valamikor ezt megkaptam, de viszont lehetnénk ezért tényleg. Talán nem kell. Ha már eljöttünk, legyünk már bújdosóba. Ez ilyen bandítás, ez így jó lesz. És a pálca is kapott valami kiegészítést. Jaj, persze! Fogantyút kapott a pálca, tényleg. Ez a lila. Ez pedig aranyszínű fogantyút. Ráteszem az aranyszínű fogantyút. Jó lesz az aranyszínű fogantyú. Ez ilyen bandítás, ez jó lesz így. Mondjuk erre előbb is gondolhattam volna. Így legalább biztos nem ismer fel senki. Hát... Revelio. Where might this lead? Revelio. Lumos. Ez ilyen pár utcai fiúkos, ez elég bandítás, ez jó lesz. Aha. Reparo. Hoppá. Revelio. Ah, I need to wake up that rune over there. Viszont így sem vagyok benne biztos, hogy... De ez megmarad. Jó. Revelio. Ó, remek. Cards at the ready. Ó! Ez volt az a kombós micsoda. Leviosa. De mondjuk így nem olyan vicces, így szét tudom kapni. Ó, és visszajött még egy kombó. Szóval legalább kiment. Tedd be a kombót. Azaz. Leviosa-t adunk neki, és mehet. Be kéne tenni a tüzet. Ilyenkor lepauzálja a játékot? Szerencse, jó. Revelio. Ott van még, aha. Leviosa. Accio. Incendio. Aha. Hogyha 10 pluszos kombót hozok ki, akkor tölti fel a... Ha jól értem, igen. Nagyon jó. Nagyon jó. Az Incendióval hogy szétkaptam? És le tudok hívni egy hatalmas villámot, hogy... Ez nagyon állat, ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Revelio. Itt vannak még. Fel is ébredtek, jó van, nem? Leviosa.
teljesen sincs szerintem. Sőt, adunk neki egy incendiót. Túl messze volt szerintem. Oh! Revelio. Ott a rúna, de valahogy csak... ez nem visz át engem oda? Ez elég gyorsan kikapcsol. Lumos. Ja, itt le lehet menni. Jól gondolom. Hát igen. Ez gyengébb. Gyengébb itt az eddigiek. Baj. Eladjuk majd akkor pénzért. Revelio. Lumos. Szóval sietni kell bizony. Hoppá. Kiürült a kombó, nem baj. Revelio. This must be the way forward, but to where? Levioso. Lumos. Pedig valahogy ez is bekapcsolható. Ezek csak azt hittem, ezek ilyen tükrök. Viszont mi van itt, ami nekem mégiscsak kelleni fog? Revelio. Érdekes. Pedig... Nem, oda. Oda, de oda hogyan?
belegulani azért a semmibe. Na jó. Tudom, hogy ez is egy puzzle. Jaj. Best keep my wits about me. Ja, megvan. Revelio. Lumos. Ebben viszont igazi varázslós ityak van. De szépek ezek a termek egyébként. Á, viszont már teljesen visszaenged. Helyes. Helyes. Revelio. Ez is gyenge kesztyű, el kell adni. Revelio. Ó, itt lesz legalább mennyi ez? 3 meg 3 az 6 meg 2 az 8. Hát jó. Lumos. Aha, az a 2 bekapcsolni. Levioso. Accio. Van is még kész a levő. Protego. Jaj, ezt nem lehet kivédeni biztos, jaj. Hát Levioso. Incendio. Azt fent. Accio. Levioso. Ó, nem figyeltem. Levioso. Incendio. Muszáj lesz írni egyet, nem baj. Accio. Protego. Ja, ezt nem lehet kiprotégózni, az biztos. Jó, ezt legalább szépen. Levioso. Incendio. Hát, ez meg messze volt. Ó, ki tud egyszerre többet is ütni. Nagyon jó. Pedig igazából a protégót, vagy a védelmet akartam nyomni. Lemaradtam róla. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Ez az. Mondjuk így rövidek voltak a kombók, nem baj. Revelio. It is a book after all. Ennyit revelliózok, de...
Ez is egy emlék lesz. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Lehet nekem is vissza kéne fogni ezt a sok-sok Ancient Magic-et. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else.
I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Így készen van a quest. Jó. Hú. Ez izgis volt. Elment mindenki innen? Nem tudom a srácnak megköszönni, hogy valami. Tele van a zsebem, mi? Akkor el kell menni eladni a cuccost. Azt hiszem nem tudom, hogy kell még eladni. Vagy hogy kinek kell eladni. Na majd ezt meg kell néznem. Hát az inventorium azt gondolom tele van. Nálam van a könyv. Jó. Hát ez meg tele van. Vendors. Located in Hogsmeade. Jó, hát akkor megint Roxmorts-ba kell menni. Bocsánat. Előbb elpasszolom a cuccaimat, és utána megyek be a professzorhoz, mert ha adni akar a professzor valamit, akkor az szívás. Jaj, nem ezt akartam. Az olyan gíreket, amiknek alacsony a szintje, azokat eladom. Jó lesz ez a Pál utcai fiúk jelmez, ez jó lesz. Itt van a kocsma. Igen. Vendors. Bármelyik vendor megveszi? Vajon? A cikeszeshez még nem megyek be, de... Aj, nem tudom. Ezt megveszi vajon? Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours. Let's look at what we have, shall we? Ja, ezek az én cuccaim. Ja. Sima fekete kesztyűt eladhatjuk. A pleasure doing business with you. Aranykerek szemüveg, azt is eladhatjuk. Ez a sityek van rajtam, ezt most nem adjuk el. Ez egy szuper fekete bőrkesztyű, de van egy jobb kesztyűm, az most nagyon tetszik, ami rajtam van, és az is upgrade-elhető, úgyhogy... Hát ezt is eladjuk. Extra
Extraordinary. Hát csak lesz másik. Meg valahogy lehet izét is szerezni, nem? Plusz inventory space-t. Quidditch kesztyű, az nem kell. Hát ennél meg jobb az, ami most meg amúgy sem upgrade-elhető. Hát lehet, hogy ilyen tök ritka dolgokat passzolok el, aztán... Ez meg harci kesztyű. De ezt is eladhatom, mert ez csak... Mert az appearance-t az... Húha. Majd kiderül. Ezt is eladjuk, mert ennél is van jobb szerintem. Ez 9-es szintű szuperkesztyű, viszont ennél most jobb van szerintem rajtam. És tudom, hogy ez még ki se jött, de ezt is eladjuk akkor. Let me know if there's anything else I can do to help. Ó. De ennek sokkal jobb a defense-e, mint ennek. Á, nagyon jó, szóval mindegyikhez tudok beállítani majd kinézetet, szóval azt, ami nem kell, azt igazából el lehet passzolni. Amit épp nem viselek. Ugye? De ez egy jobb sál. 9-es az offense. És az amúgy is az csak appearance. Ugye? Igen. Így. Akkor a másikat elpasszoljuk, viszont az nem kell. Legyen hely. Let's look at what we have, shall we? Ezt eladjuk 30-ért. Ez a kalap sem kell. Ez a kalap sem kell. Ez meg egy új kesztyű. 5-ös színes se kell. Ezt a kettőt nem merem elpasszolni. Let me know if there's anything else I can do to help. Úgy lesz, köszönöm. Jó. Az appearance megmaradt. Ezeknek meg nincs. Na de jó, de az outfitnek is van státusza, persze. Ez jó. És akkor nálam van a könyv, a levél. Viszont továbbra sem tudok viszont továbbra sem tudom, hogy kell gyártani potion-t. Bájtalt. Pedig elvileg megvannak hozzá dolgok.
Még kétfajta enemy. Pensive Sentinel, ez a merengő védelmezője. De ez az upgrade-elt verzió, ahogy nézem, mert ez meg a Jaj, persze. Gyorsan és erősen támad, viszont sérülékeny a különböző varázslatokkal szemben. Ez a másik. Aha. Ennek messziről is tud támadni. Igen, ez volt az a felrepülős, letérdelős. Jó. És... Jaj, az aranyszínű. Az aranyszínű pálca. És quest item a lila színű pálcatartó, vagy pálcafogó. Lehet, hogy menőbb a lila. Nem, az nekem az aranyszínű tetszik. Jó az. Hát jó. Ő mit is árul, várjál? Ja, spelleket árul. Ja. Jó. Jó, ezeket majd intézem. Úgy lesz. Köszönöm. Ezt már egyszer megcsináltam. Ja. Semmi. Nagyon jó. Még egy kucsma. Annyira megszoktam ezt a lootolást más helyekről, hogy és ez majd upgrade-elhető lesz. Hát akkor ezt már is felvesszük. Jaj, de jó pofa! Nem baj, az öpére ezt most átállítjuk egyelőre, mert még mindig banditáskodunk itt. Revelio. Aztán a potion craftot most már tényleg meg kéne tanulni. Csak én nem veszek észre valamit? Mindegy. Megyek gyalog. Revelio. Ezt hogy lehet? Lehet, hogy ezt szét kell ütni, nem? Azaz, tényleg. Moonstone. Nagyon jó. Még szerencsé, hogy ez nem foglal plusz helyet. Revelio. Na most van egy gondolatom. Ja? Reparo. Jó, nincs hülyeség. Revelio. Itt vannak ezek a gombák. Párat már múltkor kiszedtem. Hú, de sok gomba van itt. De valamire jó lesz. Esik az eső, remek. Revelio.
Esőben nedves lesz a ruhám? Aha. Mert amikor belemásztam... Mert... De úgyis le kell cserélni, mert... Revelio. Levioso. Reparo. Accio. Levioso. Ez érdekes, akkor ezt a spellt, ezt még nem tudom ezek szerint. Vagy nem ott kell bemászni. Levioso. Csak nem tudom, hogy kell arrébb tenni, igaz? Jaj, de. Így. Levioso. Nagyon jó, még egy sál. Elképesztő sebességben adja a játék a cuccokat. Hoppá, széttörtem. Nem jó irányba megyek a játék szerint, de miért? Ja, látom. It didn't bother me. I swear. Good. I'm sure they likely hadn't heard the house called, that's all. Or they did. How would you see that? Not at all. But admit, it is rather unusual for no one to clap when the house is called at the sorting ceremony. No. I wouldn't have even noticed had someone not mentioned. But then even when you walk to the table to sit with them, also De one of szép, them viszont fast. kinek a szobája? Vagy kinek a terme ez? Jó, ezeket a kérdőjeleket még megoldjuk egyszer. Revelio. Hopp, egy side quest. Közben a main questet elveszítettem. Na most jó. Off on another adventure, are we? Ezt ki mondta? Ezt ki
Ki mondta? A szobor mondta. Ja, de még nincs itt, még megint meg kell várni. Revelio. Akkor megvárjuk. Most visszajött, jó. Hát akkor lássuk. Nem... Azt nem teljesen értem, ezt az idő múlását, mert múlik az idő, de valójában mégsem, mert alapvetően nincs óra. Valami gírott még van. Ja. Újság. Persze. Aminek még jobb az offense. Mert 8-as szintű. És ez még ilyen szép is, csak éppen nincs hozzá aktuális ruhám. Az a szerencs, hogy ez bekerül ide legalább, és nem veszik el. Ha eladom se, ugye? A professzor. Ó, itt van a főnök. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. De le fog ezért cseszni engem. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more.
Természetesen, professzor úr. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Hát bizony, az egyik barátom segített lemenni a könyvtárba. Csak ezt el sem merem mondani. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Újabb fedett művelet. És írt a kis barátom is. Training dummy. És nem lehet ezeket még egyszer felolvastatni? És most akkor rögtön menjek, ugye? Húha. Ja, mert most fogja nekem a lány bemutatni a világ térképet. Aha, mert eddig ugye le voltam hát nem volt lekorlátozva, de Ezek közösségek. Igen. Ott is vannak eladók, meg minden. És 3 chest van, és 1 szobor. Ebben a Hogsfieldben. Dungeons, bandit camps, and many Professor other. Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Nagyon bepörögtek most a dolgok. Na most aztán bőven van quest, viszont tudom, hogy a lánnyal kéne gyorsan találkozni. Mert beszélni akar, és már biztos ott van, viszont lehet előre veszem a... Live as a student. Előbb kell menni az órára, aztán találkozni a Nettivel. És itt vannak a sidequestek is. És még így is enemiket kell találni, különben nem tanít meg védelmi bűbájra. Jó. Akkor most, mivel potion-t akarok gyártani, mert megittam, ezért elmegyek most még erre az órára. Herbology class. Növénytan. Viszont ahhoz
Ahhoz nem nézhetek úgy ki, mint egy bandita. Szóval akkor fel kell öltözni rendesen. Egy rendes Hogwartsos. Jó. Kesztyű marad, mert azt tetszik. Nincs is messze. Innen az a tanterem, úgyhogy oda elmegyek. Nem tudom ki, hogy van vele, hogy a sidequesteket előre veszi az ember, vagy nem tudom. Nyilván nem akarok rohanni a főküldetésekkel sem, de legalább ezt a bájitaltan műsort, ezt meg kéne tanulni, mert csak 4 darab italom maradt. Revelio. És az nem lesz elég hosszú távon. Pláne, hogy így is dodge-olni kell 10 ellenfelet, meg mit tudom én. Ott osontunk be a könyvtárba. There's something in there. I just know it. Ja, ez a sidequest, meg a pillangós tükör. Ez a baj, a pillangós tükröt is jól lenne megcsinálni, mert láttam egy csomó ilyen pillangós tükröt, és... Hú, menjünk be az órára, vagy csináljuk meg a pillangós tükröt. Lemegyünk órára. Ezt az órát még megcsinálom. Revelio. Okay, greenhouse fast travel point. Jó, ez lakat. Már lehet, hogy túl hamar összegyűjtöttem. Aha, begin. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears.
Fokhagymát kell dugni a fülünkbe. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new form and cut down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. Nekünk is kéne beszélni, nem? Legalább megköszönném, hogy nem dobtál föl, de ezek szerint... Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. When my grandfather went to this school, Dillis Derwent was the headmistress. Okay. Marvelous healer, apparently. Very highly... Revelio. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. Van benne I wonder valami. if hippogriffs like knotgrass. Nati is itt van. Akkor majd... Jó. Ah, I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. akkor majd találkozunk vele azért. Később. Mindegy. Levél. Egyelőre még nem tudjuk, hogy ez kicsoda. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Jó, ez volt a megerősítés. Jó. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Ja, hogy már tudnom kéne, hogy kell meg legyártani azt. Húha. Valami nekem most nem teljesen stimmel, de nem baj. 10 perc a növekedési ideje. És 5-öt tudok. Jó. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll
let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Okay. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. You know that, of course. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Revelio. Jaj, én azt hittem ehhez jöttünk, de nem. Go on, grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Don't worry, Nurse Blaney put it back on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Ja, amik a kezemben vannak, jó. Look at that! That's anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Na jó, ez durva. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Wow. Van itt bőven támadó eszköz, ahogy nézem.
reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Nem mondhatom ezt neki, hát hogy fog kinézni? Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in... Mindenfélét itt már leszettem. Így van egy pár perc a megnő a saját terményem. Revelio. Csak meg kéne várni. 2 perc. Viszont rossz irányba mentem szerintem a kínai kellhez. Fúha. Ja, szétesik egy idő után. Na, 5 másodperc. 4. Viszont továbbra sem tudom, hogy kell megcsinálni. Jó, most jön a Potions class. És utána tudok találkozni a barátnőmmel. Jó.
Na jól van, szuper. Ennyi volt mára, szerintem. Következő alkalommal majd benézzünk a bájitaltanra. Szerintem nagyon-nagyon jól haladtunk. Én teljesen oda vagyok a játékért továbbra is. Úgyhogy innen fogjuk folytatni, megyünk a bájitaltanra, és akkor vissza tudom majd pótolni az italokat, amiket megittam. Remélem, hogy jól éreztétek magatokat, remélem, hogy tetszett a stream, tetszik nektek a játék. És legközelebb folytatjuk, tartsatok velem, sziasztok!